van túl, tehát amikor megcsinálja a változást, ül föl és viszi tovább, ülök föl, még egyszer, mert ez nem az. Felül és viszi tovább. Nézd meg, ugyanazon a fogádból, ülök föl és fordítom, ülök föl és morog, ülök föl és morog. Úgy, Tobika csinálja, ez az. Hát ebből megcsinálom, már van vége a meccs. És húzod el, úgy bizony, ez az, ülsz föl és húzom el. Jó. Mondd ezt a kezedet, saját kezedet. Össze van? Jó. Most ide dobod el, ugyanúgy dobod el. Ó. Csináld ezt. Ha letérnél, akkor nem tudja, csak akkor van, indulsz el, látod? Ezért veszik azt, hogy elhasadod. Gyere, meséljál most egy csinálni. Gyere. Polgármester úr, köszönjük szépen először is a meghívást, hogy részt tudunk venni itt egy közös edzésbe, és későbbiekben is szeretnénk mi ezt szorosabbra kötni, ezt az együttműködést, illetve több edzést szeretnénk együtt végezni. Így szeretnénk későbbiekben is szakmailag segíteni önöknek, illetve mi is, amiben fogunk tudni, segítünk, és kérnénk szépen az önök segítségét is, hogyha egy móris lehetőség van rá. És nagyon szépen köszönöm ezt a lehetőséget, amit a város felé nyújtanak. Mi is egy kezdő egyesület vagyunk, és szakosztály, 4 évig az működünk, de mi is keressük a helyünket még a megyében és az országban is. Nagy örömökről szolgál, hogy újabb kapcsolatot vehetünk fel egy egyesülettel, akik segítséget nyújtanak a kitekintésre, hiszen a gyerekeknek szükséges, hogy találkozzanak új sportolókkal, sporttársakkal, a fejlődésükhöz ez nagyban fog hozzájárulni. Én gondolom, hogy nem csak a Bolyszántón, hanem a térségben is meg tudjuk szeretni ezt a sportágat, bevonni Göncöt, Szerencset, Telkibányát, és egy közös edzésprogramot tudunk kialakítani a számukra. Ehhez kérném a további segítségüket. Hát mi mindenben segítünk, mi ami segítséget tudjuk biztosítani a szakmai része. Ezt később is tudjuk vállalni, illetve még szeretném felajánlani önöknek, hogy ugye mi nem csak birkózó szakosztály, illetve szumó szakosztályként is működünk, és ebbe is, ha önök segítséget tudnak, illetve gyerekeket tudnak toborozni, ezt is kérnénk szépen önöktől. Reméljük, hogy lesz érdeklődő, és hogyha van, akkor azt időben jelezzük. Nyilván itt is egy felmenő rendszerbe, alulról építkezve elkezdjük kialakítani a szakosztálynak a létjogosultságát, partnerek leszünk benne, és köszönjük a segítséget. Köszönjük. Igazgatónőnek ezúton is szeretném megköszönni a birkózó szakosztály, hogy ennyire támogatják ezt a még nagyon gyerekcipőn járó sportágat, a birkózást. Óriási segítség nekünk, hogy ingyen, térítésmentesen megkapjuk ezt a termet, és a gyerekek edzetnek. És természetesen egyúttal, mint alpolgármester asszonynak is szeretném megköszönni a város szintén támogatását, ami nem csak erkölcsileg, hanem nagyon komoly anyagokkal támogatja ezt a sportot, úgyhogy még egyszer szeretném megköszönni. Én nagyon örülök neki, hogy egyéb sporttal is kiegészült iskolánk, mert általában futballal, kézilabda, sakk volt, és egy új színfolt az iskola életében a birkózás. Örömmel adtunk neki helyet, és úgy veszem észre, hogy ezek a gyerekek, akik birkóznak, nem csak testileg fejlettek, hanem erkölcsileg is, kitartás, a szorgalom, a mások megbecsülése. Én lehetőséget biztosítok továbbra is a terenek a használatára, és ígérem, hogy a gyerekeknek is fogunk reklámozni ezt a sportágat. Nagyon szépen köszönjük a gyerekek nevében is. Akkor most ugyanúgy. Fogom, csak most felhúzom a lábat. Bokáját hozzáhúzom. Azt a bokát húzom, összefogom, és most emeled, igen. Ugyanúgy, mint a rendben. Legutóbb Miskolcon találkoztunk, most itt vagyunk a Bolyszánton. Hogy alakult ez a dolog? Hát ez úgy alakult, hogy itt az itteni edző elment még a nyáron, a Partos Gabi, és akkor ugye kerestek edzőt, és akkor a Magyar Birkózó Szövetségből a Gáspár Tomi ajánlott a Horváth úrnak, és akkor a Horváth úr fölhívott engem telefonon, és kérdezte, hogy nem-e lenne kedvem ide eljönni. És akkor beszéltem a Lestár úrral, hogy ugye ott Miskolcon heti 3-at tartok, itt meg heti 2-t kellene tartani, és akkor megkerestem, mondtam, hogy csak kedden és csütörtökön tudok jönni,
és azt mondta, hogy ez így jó. Kijöttük, megbeszéltük, és akkor így jött össze ez a edzés lehetőség, hogy itt is tartsuk edzést nekik. Itt mennyi gyerekkel lehet? Hát ezek most, amikor beindultunk, 25 fő van. 25 fő. Hát most nem tudom, nem számoltam mennyi van, olyan 15 fő szokott lenni átlagban, de ha összejönnek, akkor vannak 20-an. Most van 4 beteg gyerek, akik nem jöttek, de olyan átlagban 20-15 itt szokott lenni mindig. Láttam egy kislányt is. Van kislány, nem egy, hanem 3 van. Van egy 2 kicsi, a kis szőke kislány, a Gréta, meg a Laura, úgyhogy... A miskolci csapatnál lát több ügyesebb gyereket, vagy itt vidéken? Hát, megmondom őszintén, ezek a miskolci gyerekek már régebben foglalkozok velük. Van sok ügyes gyerek köztük, úgyhogy hát csak meg kell fogni őket. Köszönöm szépen! Gyere, Robika! Robika, adjad el a Robinak, mert nem ez az, az. Gyerünk még egy. Ügyes. Nagyon.